Az előadás témája a szaglás tárgyai. A kiindulási kérdés az az, hogy amikor szaglási tapasztalatban van részünk, akkor mit szagolunk, mi a tárgya a szaglási tapasztalatnak. Többféle nézet van erről fogalommal. Egyesek szerint a szaglásnak nincs is tárgya, hanem csak egy puszta érzet. Olyasmi, mint mondjuk a hány inger, vagy az émegés, ami megint csak sokak szerint nem rendelkezik tárgya, hanem egy puszta módosulása az ember tudatának, tehát egy puszta érzet, vagy puszta érzés, és ez szerint a szaglás is ilyen lenne. Ez egy kevésbé népszerű nézet. A legtöbben, akik erről nyilatkoznak, azok általában azt szokták mondani, hogy a szaglásban szagokat szagolunk. Tehát a szagokat vagy illatokat, amik a levegőben jelenlevő apró részecskék, amik megfelelő módon ingerlik az embernek a szagló érzetét, és ez a tárgya a szaglásnak, ez a levegőben jelenlevő szag vagy illat. A harmadik lehetőség pedig az az, hogy dolgokat szagolunk. Tehát amikor tudom én, a friss kávé, frissen lefőzött kávét, vagy a frissen sült kenyeret, vagy a véletlenül a frigiderben felejtett májkrémet szagolom, akkor a szaglásnak a tárgya az maga ez a tárgy, ez a dolog. A harmadik pozíció, vagy harmadik álláspont elleni érv több is található. Az egyik az az, hogy ez egy jellemző tulajdonsága a szaglásnak, hogy a szagokat gyakran a szagot kibocsátó dologhoz kapcsoljuk, mint például a kávé, vagy a kenyér, vagy a májkrém. A szagok egy térben időznek, vagy jelen vannak, vagy ott maradnak, még azután is, hogy a forrásokat eltávolítjuk. Tehát az ember mondjuk csinál egy jó rántott húst, és a sütés szaga megtölti a konyhát, utána kiviszi a elhasznált olajat a kertbe, a szag az még ott marad. Ugyanígy a frissen lefőzött kávé, a kávé már rég megittam, de a frissen lefőzött kávé szaga még mindig ott van a levegőben. És akik ezt fontosnak tartják, azt mondják, hogyha ebben az esetben, hogyha azt mondanánk, hogy ilyenkor a tárgya a szaglásnak az a kávé lenne, vagy az olaj, vagy az a tárgy, amelyik kiadja a szagot, akkor mindezen esetekben azt kéne mondani, hogy egy illúzió áldozata vagyunk, vagy egy halucináció áldozata vagyunk. Tehát, hogy ha a kávét szagoltuk eleve, és már nincs ott a kávé már eltűnt, hanem csak a szag van ott, de a tárgy ez a kávé lenne, akkor tekintve, hogy a kávé nincs ott, akkor ez a halucináció meg egy tipikus esete, hogy az a tárgy, amit én észlelni vélek, az valójában nincsen ott. Márpedig folytatják tovább ezt az érvet azok, akik amellett érvelnek, hogy a szaglástárgyai nem dolgok. Semmi okunk nincs arra, hogy ezt halucinációnak nevezzük, ez egy teljesen rendben levő szabályos működése a szaglószerveinknek, amikor a még levegőben jelenlevő szag alapján van szaglási élményünk. Ez nagyon furcsa lenne, hogyha minden alkalommal, amikor az eredeti forrása a szagnak eltávozott, és még a szagot mindig érezzük, nagyon furcsa lenne, hogyha ez mindezen eseteket halucinációnak hívnak. Tehát ez az érv az ellen, hogy a szaglás dolgai azok a dolgok, a szagokat kibocsátó dolgok lennének. Egy másik fontos érv, amiről az előadás szólni fog, hogy nagyon sok a témában megszólaló filozófus szerint a szaglásnak nincs egy specifikus térbeli tudata. Majd mindjárt látunk erre példákat. Márpedig ez a második lépés ebben a gondolatmenetben specifikus térbeli tudatosság nélkül nem lehetséges partikuláris dolgoknak az észlelése. A harmadik probléma pedig ehhez kapcsolódik, azt néha úgy neveznek, hogy a több tulajdonság problémája. Ezt a vizuális tapasztalat esetében ezt a problémát mondjuk azzal lehet szemléltetni, hogy van egy észlelési tapasztalat, amiben különböző érzékelhető minőségekkel találkozunk, például formákkal vagy színekkel, mondjuk a
kék, kör alakú, piros és egyenes vonal alakú érzékelhető minőségekkel találkozunk. És ezek az érzékelhető minőségek, ezek nem csak így ömleszve vannak jelen, hanem valójában különböző tárgyakhoz kapcsolódnak, tehát ebben az esetben mondjuk egy kék négyzetet, kék kört és egy piros vonalat érzékelek, és ez az észlelési tapasztalat, ez teljesen nyilvánvalóan különbözik attól, amikor kék vonalat és piros kört érzékelek. Tehát a jelenlevő tulajdonságok, észlelt tulajdonságok, vizuálisan észlelt tulajdonságok, azok egyes dolgokhoz kapcsolódnak. Ezt a feladatot, hogy melyik tulajdonság melyik dologhoz kapcsolódik, ezt a látás meg tudja oldani, és a sokak szerint úgy tudja megoldani a látás, hogy térbenileg bizonyos adott helyekhez lokalizálja ezeknek a tulajdonságoknak az előfordulását, és mivel a kék és a négyzet itt van, a piros és a vonal az pedig itt van, ezért meg tudjuk oldani ezt a problémát, hogy ez egy kék négyzet piros vonal, és nem pedig egy kék vonal és piros négyzet. És vannak, akik azt mondják, hogy a szaglás esetében ez a probléma megoldhatatlan, és ez megint csak összefügg azzal, hogy a szaglásnak nincsen specifikus térbelisége. Erre a problémára, mindegyik problémára még vissza fogok térni. De tehát látjuk azt, hogy az az álláspont, hogy a szaglás tárgyai szagok, és nem pedig a szagokat kibocsátó dolgok, emellett komoly érvek vannak. És mit jelent az, hogy nincs térbeli tudatosság az észlelésben? Ezt erre még hozhattam volna, még számos idézetet azokon kívül, amiket ide rátettem erre a szlájdra. Azt mondja, hogy a szaglás nem rendelkezik azokkal a térbeli tulajdonságokkal, amik a látást külső észlelésé teszik. A szagokat nem adott távolságban szagoljuk, és az sem valószínű, hogy bizonyos irányokba szagolnák őket, mondja Louise Richardson. A szag, mondjuk egy bögrétől eltérően, nem úgy jelenik meg, mint ami egy bizonyos helyen jelen van, másokon meg nincsen. Csak azt szagolom, hogy jelen van, körülöttem, vagy még egyszerűbben itt. Kétségtelenül valahol van. De ezt leginkább megkülönböztethetetlen helyzetként jellemezhetjük. Ez Claire Betty szagokról szóló írásában van. Claire Betty egyébként a kortárs észleléssel foglalkozó analitikus irodalomban kifejezetten a szaglásra szakosodott és számos írás jelent meg a szaglási tapasztalatról. Mohan Mathen azt mondja, hogy a szagoknak legjobb esetben csak primitív, vagyis megkülönböztetések nélküli térbeli vonásai vannak. Minden szag, aminek tudatában vagyok, egyszerűen itt van. Tehát ugye az ember elképzeli mondjuk belépek egy szobába, és megcsap a frissen főzött kávénak az illata. Az elképzelés az az, hogy az így valahol itt egy körülöttem van. Szemben a dolgokkal, amiket meglátok, a függöny, vagy a karosszék, vagy az asztal, amik a térnek tőlem bizonyos irányban és bizonyos távolságra levő pontjaim vannak, a szag az csak így körülöttem van, és differenciálatlan. Egyetlen egy másik nézettel találkoztam, és ez volt tulajdonképpen ez egy előadásban hallottam, hogy Katarina Iarodiakonu tartott Galénosznak az észlelés elméletéről, és ott mellesleg megemlítette hozta ezt az idézetet Afrodisziaszi Alexandrosztól, aki a Arisztotelész lélek című írásának az egyik neves kommentátora volt. Ezt a fordítást, ezt a Katerina angol fordításából ültettem át magyarra. Én nem találtam meg a semmilyen számomra hozzáférhető változatát ennek a szövegnek. Ennek a kommentárnak, a D-animáról szóló kommentárnak egy része le van fordítva angolra, de pont ezek a helyek, amire én most hivatkozok, ez nincs. Úgyhogy tehát ez másod-harmad kézből származó információ, de a lényeg az így is világos lesz. Tehát Alexandros azt mondja, az elsődleges dolog, amely észlel, tudnék a szív, észleli a távolságot is, amelyet a hatás intenzitásával, illetve csillapodásával mér. Ugyanis ha a fülekben levő, ez a hallásról szól, bocsánat, itt ezt még hozzá kell tenni, hogy Alexandros szerint a szív az elsődleges észlelésnek a szerve,
Tehát végső soron a látás, hallás, minden érzékszerv az a bőlből érkező hatás, az tulajdonképpen végső soron a szív által érzékelődik, de ennek nincs különösebb szerepe az elméletben. Én itt a hallásról beszél. Az elsődleges dolog, amelyet a szív, amelyet észlel, tudunk a szív, észleli a távolságot is, amelyet a hatás intenzitásával, illetve csillapodásával mér. Ugyanis ha a fülekben levő levegőn a kint levő dolog hatása erős, akkor a hatást mint közelit észleli. Ha viszont gyenge, akkor mint messze levőt észleli. A távolság hallás útján történő észlelése a fülben zárt levegőt ért erős vagy gyenge hatás révén történik. Hasonlóképpen a szaglásnak is képesnek kell lennie a távolság észlelésére. Ez ott a lényeg. Arról van szó, hogy a hallás képes az intenzitás, tehát az impulzus erőssége alapján távolság érzékelésére. Elsődlegesen ez egy relatív távolság érzékelésére vagy észlelésére alkalmas, tehát minél hangosabb valami, annál közelebb levőnek érződik, és minél halkabb, annál távolabb levőnek érződik. Ismert hangerejű hangok esetében ez egy viszonylag jó módja még az abszolút távolság érzékelésének is. Tehát mondjuk olyan dolgokra gondolok, mint a normális beszédhang. A normális beszédhangnak a körülbelüli hangerejével tisztában vagyunk. Tehát, hogyha valaki a fülünkbe beszél, vagy valaki a folyosó másik végében beszél, akkor csak pusztán a hallási élmény alapján ezt a meg tudjuk állapítani hozzávetőlegesen, hogy milyen távolságra van tőlünk a hangforrás. Ezzel vannak kísérleti, tehát ez nem, nincs nagyon nagy irodalma, amennyire én láttam annak, hogy a távolság érzékelés az intenzitás alapján hogyan történik a hallás esetében, de valamennyi kísérleti irodalma van ennek, és hát tényleg nem meglepő módon azt tapasztalták, hogy egy adott nagyjából ismert hangerő esetében minél kisebb intenzitással ért az észlelőket az inger, annál távolabbinak hallották a hangnak a forrását. Hát a hallás esetében szerintem ez egy kézenfekvő és plauzabilis dolog. És itt Alexandros már az érdekes, azt mondja, hogy hasonlóképpen a szaglásnak is képesnek kell lenni a távolság észlelésére. Tehát az elképzelés az, hogy szemben azzal, amit a korábbiak mondtak, hogy semmilyen térbeli differenciálódásra nem ad lehetőséget a szaglási tapasztalat, valójában az intenzitás az legalábbis egyfajta térbeli specifikus információt nyújt, mégpedig azt, hogy milyen távolságra van a szagnak a forrása. És ezt egy példával szeretném érzékeltetni, ezt elég régen kezdtem elírni ezt a papert, és úgyhogy több szempontból is idejét múlt már a példák, amiket használok. Egyik az, hogy még egy COVID előtti időről szól, tehát hogy egy olyan példa van, minden, hogy ülök egy kávézóban, a másik pedig az, hogy a kávézóban valaki mellettem rágyújt egy cigarettára, de ezt nem tudom, szerintem az, amikor elkezdtem írni, akkor se volt egy jellemző tapasztalat. De ezért el tudjuk képzelni, miről van szó. Tehát három esetet akarok felvázolni, amikor cigarettafüst szagát érzékeljük. Az első, amikor ül az ember egy tavaszi reggelen, nyitott ablaknál, és dolgozgat, és egyszer csak ilyen halvány cigaretta füst szag üti meg az orrát. És egy egész pici halvány illat. És akkor szórakozottan feláll, kimegy, és tényleg meg is látja, hogy az utca másik felé valaki éppen rágyújtott egy cigarettára. A második eset az lenne, amikor elmerülten dolgozok mondjuk egy jó szabadtéri kávézóban, és hirtelen a koncentrációmat az zavarja meg, hogy így megüt a cigarettának, éppen valaki rágyújtott a cigarettának, megüt egy nagyon erős szaga.
A harmadik eset pedig az lenne, hogy belépek egy szobába, ahol ilyen állat, cigarettafüst szag van, szemmel láthatólag már napok óta, vagy hetek óta ott időzik. Szóval azt akarom mondani, hogy az első és a második esetben, a harmadik esetről most egy kicsit később lesz szó, de az első és a második esetben a szagnak az intenzitása az más. Ez egy olyan fajta szag, ami akár csak a hallás esetében egy ismerős szag. Tehát tudom, hogy milyen a normális intenzitása annak, hogyha valaki cigarettát szív. És persze ez befolyásolja a távolságnak a tudatát, és ehhez mérve a már ismert intenzitásához mérve a szaglási élménynek, az első élmény az olyan lesz, hogy amikor megüti az orromat a halvány cigarettaszak, akkor úgy fogom érezni, úgy lesz ez jelen az észlelési tudatban, hogy ez valahol elég messze történik. És a második esetben, amikor itt hirtelen megüt a cigaret, ez pedig úgy fog érződni, mint ami egészen közel történik. Az írásban, amit elküldtem előre, van egy másik példa, amit használok. Ebben a példában, ez is egy COVID előtti példa, színházba megyek, és ahogy üldögélek, és várom az előadásnak a kezdetét, és olvasom a programot, egyszer csak megüti az orromat egy parfümnek az illata, egy olyan parfüm, amit egy ismerősöm, akivel máshol jó régen nem találkoztam, egy ritka parfüm, és mindig ő használta. És ahogy megüti az orromat a parfümnek a szaga, így fölnézek a programból, és elkezdem keresni, hogy hát, ha ő az. És megint csak azt akarom mondani, hogy attól függően, hogy csak egy egész halvány illat üti meg az orromat, vagy attól függően, hogy egy nagyon erős illat üti meg az orromat, a szaglási tudat ezt az eseményt közel, illetve távol fogja megjeleníteni, és az erre adott cselekvési válasz is különböző lesz. Tehát, hogyha egy egész halvány illat, akkor amikor elkezdem körbenézni a termet, hogy itt van-e az ismerősöm, akkor a messzebbi helyeken fogok keresgélni, még hogyha erős, akkor pont hátam mögé fogok nézni, hogy hát a pont mögöttem ült le, vagy pedig pont előttem. Tehát akkor máshova fog koncentrálódni ez a keresés. De ez is egy olyan eset, ez megint csak ismerős, tehát egy ismerős élmény, hogy tudjuk nagyjából, tudjuk kalibrálni, hogy valaki parfümet használ, akkor az milyen erősségű. Vagy például az ismerősöm használta mindig ezt a parfümöt, akkor ezt nagyjából tudom kalibrálni, hogy ez milyen erősségű. Szóval azt akarom mondani, hogy ezek az esetek analógak a intenzitás alapján az intenzitáson alapuló térbeli tudatosságon a hallás esetében. Kifejezetten eltérő fenomenológiában ezeknek a két tapasztalatnak, és a szagok esetében nem csak az intenzitása az eltérő, hanem az a frissesség, illetve az állott, friss vagy pedig állott szagok. Tehát például az állott cigarettafüst szag, illetve a frissen meggyújtott cigarettafüst szag, az egész más. Ezek is ismert szagok, vagy ismert paraméterei a szagoknak. Tehát ezek is hozzájárulnak szerintem ahhoz, hogy úgy lokalizáljuk ezt a dolgot, mint ami a közelemben történik, vagy valami olyasmit, ami messze történik. Mondhatja valaki erre azt, hogy tulajdonképpen itt nincs arról szó, hogy magában az észlelési tapasztalatban lennék tudatában a távolságnak, hanem csak arról van szó, hogy a tapasztalat az csak az intenzitást adja, és ebből tudatlanul, valamilyen tudatlan gyors következtetéssel jutok arra, hogy ez bizonyos távolságban van. Ezt nem tekintem egy nagyon súlyos elemetésnek, mert azt mindenki úgy gondolja, hogy mindenfajta észlelési tapasztalat, a látás és a hallás és mindenfajta más észlelési tapasztalat, az bizonyos fajta tudattalan komputációk, mechanizmusok révén áll elő. Tehát csak pusztán az, hogy van valami tudattalan számítás vagy komputáció,
ami ehhez a tapasztalathoz vezet, az nem jelenti azt, hogy magában a tapasztalatban nincs jelen a távolságnak a tudata. Akik azt a kérdést vizsgálták, hogy amit az elején mondtam, hogy a szaglási tapasztalat aznak van-e tárgya, vagy nincs, tehát hogy vajon csak egy puszta érzet, vagy pedig valamire irányul, azok néha használják azt az érvet, hogy ha mondhatjuk azt, hogy a különböző szaglási élmények különböző cselekvéshez vezetnek, akkor ez arra utal, hogy van nekik valamilyen tárgya, mármint hogy a világra irányuló különböző cselekvésekhez vezet. Tehát, hogy a világban való manipuláció különböző formákat tölt a szaglási élményt követően, ez azt mutatja, hogy a szaglás valamiképpen ezeket a dolgokat reprezentálja. Tehát, hogy van neki valamilyen reprezentációs tartalma. És ez teljesen világosan kiderül mondjuk a parfümös példa esetében. Tehát az, hogy a környezetemre, közvetlen környezetemre, vagy messzebbre fókuszálódik a cselekvésemnek, a keresésemnek az iránya, ez azt mutatja, hogy ebből arra következhetünk, hogy tényleg azok a dolgok jelennek meg a tapasztalatban, a közvetlen környezet, vagy pedig a távolabbi környezet. Szóval szerintem ennek alapján jó okunk van azt hinni, hogy hogy a távolságnak kifejezetten a szaglási élményben, tudatában vagyunk, és ez felveti ezt a kérdést, hogy akkor mi ennek a tárgya. Lehet, mivel a távolság tudata jelen van ezekben a tapasztalatokban, ezért nem lehet a szag a tárgy, mert a szag az nyilván az orromban van, meg az orrom körül. Tehát amikor valaki közel van hozzám, és ott gyújt rá, vagy messze van hozzám, és ott gyújt rá, mind a két esetben, amikor már megérzem a szagot, a szag már itt van mellettem. Tehát ez arra mutat, hogy nem a szagot érzem, hanem esetleg a dolgot érzem, tehát akkor lehet, hogy a cigarettát érzem, ez egy lehetőség, hogy van egy olyan lehetőség is, ami analóg azzal az embert, amit Casey O'Callaghan képvisel a hallás tárgyaival kapcsolatban. O'Callaghan úgy gondolja, hogy a hallás tárgyai hang, nem is hangok, az az esemény, amikor egy dolog kibocsát egy hangot. Tehát egy harang megkondul, akkor ugye a harangnak a részecskéi, amikor rezegnek, azok bocsátják ki a hanghullámot, és ez az az esemény, amit hallunk. Ez az elmélet, ez nagyon szépen számot ad arról, hogy miért hallunk dolgokat bizonyos távolságban, vagy illetve bizonyos irányban, mert az esemény az ott történik meg. Ugyanakkor bizonyos más vonásai és a hallásnak számot ad, ami inkább arra mutatnak, hogy hangokat hallunk, és nem pedig dolgokat. Tehát hasonló módon lehet, hogy ebben az esetben az lesz a legszerencsésebb, hogyha azt mondjuk, hogy a tárgya ennek a szaglási élménynek, amit bizonyos távolságban érzünk, az a szagkibocsátás ennek az eseménye. Amikor a cigaretta kibocsátja magából a szaglószagot. Ez az esemény, amit szagolunk. És ez különböző távolságra lehet tőlünk. A másik elemetés ezzel az elmélettel kapcsolatban, bocsánat, ezt nem fordítottam le, az David Smith-nek a könyvéből származik. Smith abszolút azt a standard álláspontot képviseli a szagokkal kapcsolatban, hogy a szagoknak nincsen megkülönböztetett érbelisége, hanem csak így ilyen legfeljebb olyan módon, hogy itt körülöttünk vannak, és ennél fogva nem alkalmas arra, hogy külső észlelési módként a tárgyakat érzékeljünk, vagy észleljünk a szagláson keresztül. És szemügyre veszi ezt az elemet, és hogy mi lehet mégis akkor a helyzet, hogyha mondjuk különböző intenzitással érzünk szagokat. És erről a következőt mondja, amikor egy jeges medve egy fókát szagol, mint amely több mérföld távolságra van tőle. Bocsánat, tehát amikor egy
A jeges medve érzékeli valamilyen módon, hogy a fóka bizonyos távolságra van tőle, akkor ő nem szagolja egy bizonyos távolságra a fókának a jelenlétét. A jeges medve pusztán, fenomenálisan csak a szag intenzitásának a változásait érzi, és valószínűleg az irányát is. Tehát az elemetés itt az lenne, hogy szó sincs itt távolság érzékeléséről, tényleg csak az intenzitást érzékeljük, és Smithnek van erre egy példája, hogy például egy elektromos melegítő kályha mellett ülünk, amitnek le és fel lehet csavarni a melegét. Tehát az intenzitás, ott ülünk a fűtőtest mellett, és le is felcsavargatjuk a meleget, és a hőérzésnek az intenzitása az változni fog. Az intenzitás pont ugyanúgy változik ebben az esetben, hogy le is felcsavargatjuk, mint hogyha messzebb elmennénk a fűtőtesttől, vagy pedig közelebb mennénk hozzá. És Smith szerint az első esetben, amikor az intenzitást, amikor csak föllecsavargatjuk a fűtőtestet, akkor csak az intenzitásnak vagyunk változás, vagy intenzitás változásának vagyunk tudatában, de nincsen semmifajta térbeli tapasztalatunk. Pontosan ugyanezt történik akkor is, amikor eltávolodunk, tehát messze megyünk a fűtőtesttől, és az intenzitás csökken, az sem jár semmilyen térbeliségi tapasztalattal, hanem csak az intenzitás csökkenésével. Ez egész más, mondja, mint hogyha távolodó lépéseknek a hangját hallanák, ami valódi térbeliséget jelent. És szerinte a jegesmedvével ugyanez a helyzet, tehát amikor a jegesmedve, mert a jegesmedvék a jelek szerint ugye meg tudják szagolni, hogy milyen irányba vannak tőlük a fókák, és milyen messze, akkor sem magában az észlelési tapasztalatban a jegesmedve nincsen tudatában annak, hogy a fóka milyen távolságra van, hanem csak az intenzitást használja egyfajta útmutatóként arra, hogy merre keresse a fókád. Szóval ez egy érdekes, ez az idézet, mert általában az észleléssel foglalkozó irodalomban néha szoktak filozofusok olyan állításokat tenni az észlési tapasztalat fenomenológiájáról, ami az egyik embernek nyilvánvaló, és a másiknak meg egyáltalán nem. Nagyon nehéz eldönteni ezeket a vitákat, hogy amikor nekem tényleg úgy tűnik, hogy egy tárgyat megjelenik, vagy tudom, én már nagyon sok tartalomvitát folytattam kollégákkal az utóképeknek a fenomenológiájáról, hogy amikor egy ilyen piros utóképen van, akkor az úgy tűnik, mintha lenne ott valami, tényleg, a falon, vagy pedig nem. Szerintem nem, mások szerint megjelent. Szóval ezek nagyon nehéz eldönteni az ilyen fajta fenomenológiáról folytatott vitákat. De azt, hogy a David Smith hogy honnan tudja azt, hogy a jegesmedvének milyen az, amikor ő fókát szagol, az aztán tényleg mindennek a teteje, mert szóval, még hogyha mi vitatkozunk is ezen a dolgon, az ebben egész biztos vagyok, hogy egyetlen jegesmedvét sem interjú volt meg erről a tárgyról, és hogy honnan szeri azt, hogy jegesmedvének nincs jelen a térbeli ilyen tudatában a fóka ilyen módon, azt hiszem végképp nem tudom. A hasonlat a távolodó lépésekkel valójában nagyon jó. Tehát amikor távolodó lépéseket hallunk, és vagy mondjuk én megint csak ülünk az ablaknál, és valaki beindítja az autójának a motorját az ablak alatt, majd pedig elvezet. Elhajt. Azt is, ahogy halljuk, ahogy eltávozik az autó, megint csak a hangnak az intenzitása csökken. Tény és való, hogy ugyanezt a hatást el lehetne érni úgy is, hogyha egyszerűen csak egy helyben maradna a hangot kibocsátó forrás, és csökkentenénk a hangerőt. Így működnek a mozi effektusok. Ugye? Tehát amikor a moziban azt halljuk, hogy látjuk, hogy elhajt az autóban a főhős, akkor igazából nem távolodik el a hangforrás, hanem csak egyre csökken a hangnak az intenzitása, és mégis számukra ez azt a benyomást adja, mint hogyha a dolog távolodna tőlünk. Így is csinálják egyébként, akik azzal kísérleteznek, hogy
milyen hangok, vagy hogy mennyi, mennyire vagyunk tudatában távolságoknak, amikor hangokat hallunk, azt úgy is csinálják, hogy egy helyre letesznek egy hangszórót, és akkor abból az egy helyben levő dologból különböző intenzitású hangokat játszanak le a kísérleti alanyoknak. Tehát nincs. Lehet ezzel azzal az illúziót kelteni, mint hogyha valami távolodna tőlünk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mivel a távolodó motorzaját pontosan tudjuk úgy hallani, mint a távolodó motorzaját, ezért a távolodó fűtőtestet is tudjuk úgy érzékelni, mint a távolodó fűtőtestet, és pontosan ugyanilyen módon a távolodó szagforrást is tudjuk érzékelni, mint a távolodó szagforrást. Szerintem ezek egyet teljes mértékben analógak ezek a tapasztalási források. Tehát eddig amellett érveltem, hogy mint ahogyan a hallás esetében az intenzitás alapján tudatában vagyunk térbeli távolságoknak, például a távolodó motornak a hangja, ugye a messzi távolban zajló beszélgetés és a közvetlen mellettünk zajló beszélgetés, ugyanilyen módon a szagok forrását és térbeli tudatosságban bizonyos távolságokban lokalizálni tudjuk. Szeretnék röviden beszélni erről az úgynevezett több tulajdonság problémáról, ami többek szerint egy alapvető akadálya annak, hogy bizonyos dolgokat a szaglás tárgyainak tekinthessünk. Tehát ugye a látásnál, ugye, mint ezt elmondtam, a látásnál látunk egy piros csillagot és egy kék vonalat, és ez egy egész más látási élmény, mint amikor piros vonalat és kék csillagot látunk. Mindegyikben a piros, a csillag alakú, a kék és az egyenes alakú látható minőségek szerepelnek mindegyik látási élményben, de másképp vannak csoportosítva, mert egyszer egyik kettő tartozik az egyik tárgyhoz, másodszor pedig a másik kettő tartozik ehhez a tárgyhoz. És ezt a kérdést, hogy vajon a piros és a csillag tartozik össze, vagy a piros és a vonal tartozik össze, ezt tényleg úgy tűnik, hogy a látás esetében a térbeliség oldja meg, mert itt van a piros meg a csillag, és itt van a kék meg a vonal, tudjuk, hogy azok az egy tárgyhoz tartoznak. Az állítás az lenne, hogy a hasonló problémát a szaglás nem tud megoldani. Mi lenne egy analóg, emeletével Claire Betty például, akiről az elején mondtam, hogy ő szerinte nincsen meghatározott térbeli tudatossága a szaglási élményeben. Szóval mi lenne az analóg helyzet a szagokkal? Az, hogy van két szag, és van annak mondjuk négy szag tulajdonsága, és vagy legalább három mondjuk, már az a minimum, hogy ezt a problémát fel lehet vetni. És el kell dönteni, hogy a három szaktulajdonság közül melyik kettő tartozik az egyik szakhoz, és melyik tartozik a másik szakhoz. Őszintén szóval nekem nem világos, hogy ez a probléma hogy merül föl egyáltalán a szagok esetében, mert az egyáltalán nem világos, hogyan kéne individuálni a szagokat. Hát van egy olyan példa, amit amiről Claire Betty beszél, hogy talán igen, hogy halat süt, és utána a halsütésnek az erős szagát úgy próbálja a lakásból kiűzni, hogy rá spriccel egy légfrissítőt. És onnantól kezdve a sütésnek a szaga összekeveredik a légfrissítőnek a szagával. És akkor azt mondja, hogy itt nem nagyon lehet megkülönböztetni, hogy melyik tartozik, melyik tulajdonság tartozik, melyik szakhoz. De ez nem egy olyan jó illusztrációja ennek a több tulajdonság problémának, hiszen itt csak két szagról és két szaktulajdonságról van szó. És az is probléma itt számomra, hogy általában a szakokról úgy beszélünk, hogy egy szakhoz, tehát egy jelenlevő gázhoz, egy szaktulajdonság tartozik. Ez a szag, ez az egy szag, ami hozzátartozik, ez lehet eléggé komplex, mint ahogy például valaminek a formája lehet komplex. Tehát lehet, hogy valami mondjuk egy ilyen nagyon összetett csillagformájú dolog, de attól az a csillagforma, az csak egy tulajdonsága egy bizonyos dolognak.
A látásélmény az nem ilyen, mert a látásélmény, mert nem csak egyfajta, egy dimenziója van a látás minőségének, mert legalábbis van, ugye, szín meg forma. De a szagok esetében, tehát a hasütésnek hasütés szaga van, a légfrissítőnek légfrissítő szaga van, és amikor ez a két vegyület összekeveredik, ami ezt a két dolgot adja, akkor meg létrejön egy másik szag, ami egy kicsit olyan hasütéses légfrissítős szag. De számomra egyáltalán nem világos, hogy milyen értelemben beszélünk itt még mindig két szagról, hiszen a komplex szagélményt ezt a két dolognak az összekeveredése alkotja. Szóval nem egészen világos számomra, hogy valakinek világosabb, hogy hogyan merül fel itt a két, vagy a több tulajdonság probléma, akkor erről szívesen beszélek. Úgyhogy amikor gondolkoztam azon, hogy tudnék egy olyan helyzetre gondolni, amikor mégiscsak felmerül a több tulajdonság probléma, a következő példa jutott eszembe, és ez lesz az utolsó példám. Megint csak ül az ember a kávézóban, és halványan, tudatában van egy közeli fa virágillatának, ami ott van kicsit a távolságban, és ez úgy mindenkit megcsapja az embernek az orrát. És akkor leül valaki a mellettem levő asztalnál, akinek nagyon erős cigaretta és aftershave szaga van. És ez a kettő itt így egyszerre megjön. Most itt van két, biztos, hogy két különböző szag, van vagy két különböző tárgy, jelölt a két különböző tárgyra, ugye a távoli fa virágjainak az illata, meg az ember, akinek cigaretta és aftershave szaga van. És ez a kérdés, hogy meg tudja-e oldani az én szaglási élményemben azt a problémát, az élménynek a fenomenológiája, hogy ezek közül melyik két tulajdonság tartozik ugyanaz a tárgyhoz, és szerintem meg tudja oldani, mert teljesen világos lesz, hogy az aftershave és a cigaretta tartozik egybe, és a halvány virágillat az pedig külön tartozik, egy másik tárgyhoz tartozik. Szerintem amennyiben felmerül egyáltalán a probléma a szagok esetében, akkor elképzelhető, hogy a szaglás ezt meg tudja oldani. Na most zárószóként. Nem azt akarom mondani, hogy minden szaglási élmény ilyen, hogy minden szaglási élményben vagyunk a távolságnak, és ennek megfelelően a szaglás forrásának. Ezt lehet, hogy már előbb kellett volna mondani, mielőtt még mindenki gyorsan különböző ellenpéldákat talál, vagy azon gondolkozott, miközben beszéltem. De ez más érzékszervi modalitásoknál is így van. Tehát attól, mert a látásban általában térbelileg lokalizált tárgyaknak tudatában vagyunk, azért van olyan látási élmény is, például, hogy egy ködben vagyunk, vagy egy üres szobában vagyunk, amit piros fény tölt meg. Belépni egy üres szobába, amit egy piros fény tölt be, szerintem analóg azzal a sokszor jelenlevő szagélménnyel, amikor a szagok csak ilyen differenciálatlanul vannak jelen. A hangok esetében is így van. Mondjuk beléphetünk egy szobába, ahol csak egy ilyen lokalizálatlan ilyen búgás van jelen, amit csak így valahol körülöttünk van. Tehát mind a látás, mind a hallás esetében vannak lokalizálatlan élmények, és a szaglás esetében is, tehát ezt nem tagadom, de amíg a látás és a hallás esetében is vannak partikuláris dolgokra vonatkozó élmények, azt akarom mondani, hogy ez előfordulhat a szaglásnál is. És azt sem akarom tagadni, hogy lehet, hogy a sokkal kevésbé jellemző ez a szaglásra, mint a látásra és a hallásra. Tehát a látásnál és a hallásnál nem véletlen, hogy a filozófusok arra, vagy sok filozófus a térbeliséget hangsúlyozza, a megkülönböztetett térbeli lokalizációt, mert ez a látási és hallási élmények sokkal nagyobb részére jellemző, mint a szaglási élmények részére. De ezek mennyiségi, és nem pedig minőségi különbségek a szaglás között egyfelől, és a látás és a hallás között másfelől. Tehát, mint ahogy igaz ugyanhogy differenciátlan látlan, mondjuk fény, lehet látni fényt, és
néha a fény a látásunknak tárgya, nem pedig egy partikuláris dolog. Ennek ellenére lehet dolgokat látni térben, és ugyanilyen módon szerintem a szaglás esetében sem kizárt az, hogy egy megkülönböztetett térbeli helyzetnek legyünk a tudatában a távolság révén, és ennek révén valamilyen dolgokat, vagy legalábbis azoknak az eseményét, ahogy dolgok, szagokat bocsátanak ki, ezt tapasztaljuk. Köszönöm a figyelmet!